Sziasztok könyvrajongók, Csaba vagyok, ez itt a Könyvelem, és a mai videóban a februári olvasmányaimról fogok beszélni. A januári 8 könyv után februárban 7 könyvet sikerült befejeznem, ebben volt 4 regény, egy krimi, egy ifjúsági történet és egy önéletrajz. Nézzük is sorban, hogy miket olvastam. Az első kötet, amit februárban befejeztem, az Ruman Alamtól volt, A távol a világtól. Ez a könyv egy posztapokaliptikus helyzetet mutat be, egy család New Yorkból Long Islandre megy, ahol kibérel egy Airbnb-s házat, ahol szeretnének eltölteni egy hetet és pihenni, kiszakadni a városi nyüzsgésből. Igen ám, de bekopogtat hozzájuk egy idős házaspár, és közlik, hogy övék a ház, és ők igazából New Yorkból menekültek ide, ahol áramszünet van, és teljes a felfordulás, és nem tudják, hogy mi történik, tényleg sok a kérdőjel. Ebben a helyzetben ugye a két család gyakorlatilag egyesül, összezárva maradnak, nincsenek információik, fura zajokat hallanak, különös események történnek körülöttük, ki az, aki kimer menni a házból, van elég élelmük, szóval ez az adott helyzet, ez tényleg egy ilyen úgymond sablonos helyzet. Én azt gondolom, hogy ez a könyv nem is a cselekménye miatt érdekes, hanem a családtagok lelkének a megismerése az, ami igazából a fontos, hiszen mindegyik szereplő máshogy éli meg ezt a bezártságot és ezt a folytogató, szorongató érzést, hogy vajon mi történik a világban rajtuk kívül, van-e még élő ember körülöttük, körülbelül ez az érzés végig rányomja a bélyegét a könyvre. Úgyhogy én egyébként szerettem olvasni, de teljesen megértem a molyos kritikákat, és úgymond a viszonylag alacsony százalékot, amit kapott ez a könyv, hiszen maga a fülszöveg sokkal többet ígér, mint amit végül cselekményileg és történetileg kapunk. Ez egy lélektani történet, ki hogy éli meg az adott helyzetet, ne várjon senki nagy csattanót vagy érdekes befejezést ennél a könyvnél. Egyszerűen bemutat egy adott helyzetet, és azt ki, hogy éli meg. Nekem egyébként nagyon tetszett az írása a szerzőnek, és nagyon gördülékenyen lehetett haladni, nagyon olvasmányos volt. Én végig benne maradtam a történetben, nem dobott ki magából, és ezért is végül 4 csillagot adtam neki. Azt gondolom, ez egy jó olvasmányom volt, és jó szívvel fogok visszaemlékezni rá. A második kötet egy ifjúsági könyv volt, mégpedig Weber Anikótól Az osztály vesztese. Én Weber Anikótól már olvastam az Örök Szerda című ifjúsági könyvet, és szerettem volna elolvasni ezt a könyvet is, ami egyébként a szerzőnőnek az első ifjúsági regénye, melyben az iskolán belüli bántalmazása a központi téma, amikor is az egyik diák megszégyeníti a másikat, és ez kikerül a Facebookra, de nem tudjuk, hogy ki az, aki elvégzi ezt a megszégyenítést, és ki az, aki elszenvedi ezt a megszégyenítést. Az osztály tagjait sorban ismerjük meg, és mindegyik egy-egy szemszögből mutatja be az adott cselekménysort, illetve nyilván haladunk előre az események sodrában, de több szemszögből megismerjük azt, hogy mi történhetett, illetve, hogy ki az, aki gyanús, kit gyanúsítanak, ki az, aki visszahúzódóbb, és egyáltalán hogyan állnak ehhez az eseményhez. Én azt gondolom, hogy nagyon jól bemutatja azt, hogy milyenek a mai 10-12 évesek az iskolában, és hogyan működnek, ki mit gondol, ki milyen terheket cipel, ki miben más, ki miben tud kitűnni, ki az, aki meghunyászkodik, ki az, akinek takargatni valója van. Tehát nagyon-nagyon sok témát érint, ami szerintem tényleg ebben a pici könyvben egyszerűen csoda, hogy fér bele. Én végül 4 csillagot adtam ennek a könyvnek, tetszett, jó volt, én még kibontottam volna még jobban bizonyos cselekményszálakat, még olvastam volna. A vége egyébként nagyon jó volt, szerintem nagyon jó lezárást kapott a történet, nagyon érdekesen volt megcsavarva a vége ennek a könyvnek, úgyhogy aki az ifjúsági könyveket szereti, és tényleg az iskolán belüli kapcsolatokra, illetve erre a bántalmazásos témára fogékony vagy kíváncsi, annak nagyon jó szívvel tudom ajánlani Anikó könyvét. Én biztosan fogok még egyébként tőle olvasni. A következő könyvet a kolléganőmtől kaptam kölcsön, és már azóta vissza is adtam neki, ez pedig Pataki Ágitól A Nyitottan a világra, és az alcíme pedig Utam a kifutótól a vörös szőnyegig. A 70 éves, hatalmas modell karriert hátamögött tudó
Fabulon Ági önéletrajzi írása nekem nagyon tetszett. Én 5 csillagot adtam erre a könyvre, és nagyon sok minden szeletét meg tudtam ismerni az életének, amiről eddig nem is tudtam. Egyrészt a gyerekkorát, másrészt, hogy hogyan indult be a modellkarrierje, a párkapcsolatait, a házasságait, a gyermekáldását, azt, hogy milyen vállalkozásokba fogott, miután a modellkarrierje befejeződött, hogy aztán hogy került közel a filmes világhoz és lett producer. Úgyhogy nagyon-nagyon sokszínű és nagyon sok mindent bemutató könyv ez, és én megmondom őszintén, hogy csak peregtek a lapok, és csak csodálkoztam, hogy mennyire őszinte és mennyire tényleg jó tanácsokkal ellátó könyv ez, hiszen a 70 év az egy olyan élettapasztalat, az egy olyan tudás, az egy olyan bölcsességnek a záloga, amelyet most tényleg Ági átad, és kendőzetlenül beszél a gyengeségeiről, arról, hogy milyen hibái vannak, hogy mi az, amit utólag úgy lát, hogy másképp kellett volna csinálni. Tehát bátran vállalja azokat az esendőségeit, amit egyébként bármelyikünk magán visel, és mi is tudunk gyengék lenni, és mi is tudunk hibázni, és nekem ez nagyon tetszett. Nagyon jó útravalót kaptam ebből a könyvből, nagyon sok jó idézetet kiírtam magamnak. Az az igazság, hogy bármilyen önéletrajzot szívesen olvasok, olyan emberektől, akik tényleg komolyan letettek dolgokat az asztalra, és azt hiszem, hogy ő tényleg nagyon sok mindent fel tud mutatni a karrierje során, és egyébként nem is szerénykedik, hanem vállalja a sikereit, vállalja a bukásait, és nagyon emberi az egész történet, rengeteg fotóval illusztrált egyébként a kötet, és tényleg egy nagyon igényes és szép kiadvány a Libri gondozásában. A következő könyv, amit februárban olvastam, az Bauer Barbarától a Messziről jött fiú című kötet. A Jaffa kiadónál jelent meg ez a könyv még 2021-nek a végén, és ebben a könyvben a 2018-ban elhunyt Demján Sándor gyermekkorát ismerhetjük meg regényes formában. Nem csak az anyukája, hanem a nagymamája története is ez, tehát ez egy 3 generációt bemutató családtörténet, egy történelmi tabló, amely bemutatja a székelyek sorsát, akik sok küzdelemmel, sok lemondással és sok nélkülözéssel kellett, hogy éljenek az elmúlt évtizedekben. És aztán, hogy hogyan lesz végül Magyarország egyik leggazdagabb embere, ebből a kis Sanyikából, akiről ez a történet szól, hát érdemes elolvasni ezt a könyvet. Én 4,5 csillagot adtam erre a történetre. Nagyon sok minden esemény van benne, ami megrázó, ami szívbe markoló, ami tényleg az embert megindítja, úgyhogy én biztos vagyok benne, hogy sokan pityeregnek majd ezen a könyvön, ha olvassák. Engem is nagyon meghatott, nagyon megrázott, viszont tényleg egy élmény olvasni, mert ahogy Bauer Barbara ír, és ahogy fűzi ezeket a cselekményszálakat, és ahogy tudja pengetni az embernek a szívének a húrjait, az elképesztő. Tehát körülbelül azt mondom, hogy bármit olvasnék tőle, mert olyan jó stílusban ír, hogy minden történelmi eseményt feldolgozó könyvét el akarom majd olvasni, mert annyira hatásos. És én azt hiszem, hogy nagyon sokat tanultam ebből a könyvből, tényleg a történelemről, úgyhogy tényleg csak ajánlani tudom ezt a könyvet azoknak, akik szeretik az ő írásait, hiszen hamarosan egyébként érkezik tőle egy szerelmi történet, és talán márciusban vagy áprilisban lát majd napvilágot szintén a Jaffa kiadó gondozásában, biztos, hogy azt is el fogom majd olvasni. A következő könyv, amit februárban olvastam, az a csatornám február havi közös könyve volt, amely a télapás kihívásomnak a 3. közös könyve volt, mégpedig Kalapos Éva Veronikától, az Ezek voltak az apák című regény. Ez a könyv az Athénaeum kiadónál jelent meg 2021. októberében, ugyanis a Margó Fesztiválon volt ennek a könyvnek a bemutatója. Amikor elkezdtem keresni a télapás kihívásomhoz a közös könyveket, akkor próbáltam egy olyan könyvet találni, ami friss megjelenésű, és a címében szerepel az apa szó, valamint központi szereplő benne egy apa vagy egy férj. Ez a könyv, ez gyakorlatilag minden olyan kívánalmamnak megfelelt, amit szerettem volna, és hát én bizalmat szavaztam neki vakon, hiszen úgy választottam ki ezt a könyvet, hogy akkor még nem olvastam, de maximálisan betalált nálam, és majdnem kedvencnek jelöltem egyébként a Mojon, még gondolkozom rajta, hogy majd rákattintsam-e vagy sem, még egy picit várok vele. Azt kell mondjam, hogy ez a kötet, ez nagyon megérintett, hiszen egy olyan apának a története ez, akit elhagyott a felesége és magával vitte a lányát, amikor az 10 éves volt. Ez 2009-es esemény, és itt a múltban ismerjük meg azt, hogy az apa hogyan élte meg ezt a megrázkódtatást. Aztán ugrunk az időben, és látjuk a 2019-es eseményeket,
a lánya Alexa szemszögéből, aki viszont azt éli át, hogy nem igazán kapott válaszokat arra, hogy miért váltak el a szülei, és a hosszú évek alatt elhidegült az édesapjától, és már csak nagyon ritkán találkoznak. Ez a kötet arról szól, hogy a főszereplő Bálint és a lánya Alexa hogyan találnak újra egymásra, hogyan keresik a kapcsolatot egymással, ki hogyan vívódik az elmúlt időszak miatt, és amiatt, hogy problémák voltak köztük, nem igazán értették meg egymást, nem találták a válaszokat az életükben, és nem találták az utat egymáshoz, és ez a könyv azt mutatja be, hogy hogyan keresik az utat egymáshoz, és hogyan találnak esetleg újra egymásra. Rengeteg minden témát feszeget még ez a könyv, és tényleg tudnám sorolni nagyon sokáig, de inkább nézzétek meg az élő kibeszélőt Kalapos Éva Veronikával. Egy órát beszélgettem a szerzőnővel a csatornámon, egy élő kibeszélő keretében, és szerintem nagyon informatív lett, és a szerzőnő korábbi köteteiről is beszélgetünk, illetve spoileresen és spoilermentesen is átbeszéljük ennek a könyvnek a felépítését, a cselekményszövését és minden szereplőjét. Úgyhogy én hatalmas ötcsillagot adtam erre a könyvre, és nagyon örülök, hogy rám talált ez a kötet. Ezek után biztosan el fogom majd olvasni a szerzőnő korábbi ifjúsági és felnőtt könyvét is. Én ezt nagyon-nagyon jó szívvel tudom ajánlani, tényleg családregényként is, és tényleg férfiaknak akár amiatt, hogy apa szemszögű az egyik fele ennek a könyvnek, egy nagyon fontos írásnak tartom, és nagyon örülök, hogy rám talált. Olvassátok el! A következő könyv, amit februárban befejeztem, az Farkas Anettól a 33-as ügy című krimi, amely a 33-as beteg című könyvnek a folytatása, hiszen ugyanazok a nyomozók szerepelnek ebben a kötetben is, Dávid és Vivien, és ezúttal egy teljesen másik ügyet göngyölítenek fel. A könyv egyébként április elején fog napvilágot látni, és én a szerzőnőtől megkaptam előolvasóként ezt a könyvet, és így digitális formában a Kindle-on olvastam el, és azt kell mondjam, hogy sokkal jobban tetszett, mint a szerzőnő előző kötete. Ez a könyv ezúttal egy gyermekrablásos bűnügyet mutat be, amelynek a szálai visszanyúlnak egészen a 70-es évekbe, a múltba, és hogy kapcsolódik össze a múlt és a jelen szála, azt egy napló segíti, amely egy ponton a cselekménybe kerül, és nagyon érdekes volt ennek a történetnek a felépítése, végig föntartotta az érdeklődésemet, nagyon kíváncsi voltam, hogy hova fut ki ez a történet, és hogy mennyire fontos a múltbeli szál, az miben és hogyan kapcsolódik a jelen eseményekhez, amikor gyermekeket rabolnak el Keszthelyről. És tényleg én nagyon szeretem a szereplőket, nagyon jól vannak bemutatva, tényleg annyira jól árnyalja a karaktereket a szerzőnő, és olyan jól szövi a cselekményt, hogy egy percig nem tudtam letenni ezt a könyvet, tehát folyamatosan olvasni akartam, és tudni akartam a végkifejletet, ami egy hihetetlen arculcsapás. Soha még csak hasonlóval sem találkoztam, úgyhogy már csak emiatt is érdemes szerintem elolvasnotok, hogy a végén az a csavar. Kíváncsi vagyok, hogy majd sokan mit fognak ehhez szólni, és hogy fog tetszeni nekik. Szerintem nagyon jól van fölépítve ez a könyv, nagyon logikus, tűpontosan vannak szerintem adagolva a fordulatok, az ijeszgetős részek, a sokkoló részek, hiszen vannak benne drámai dolgok, bántalmazással kapcsolatos dolgok. Nem szeretnék többet elárulni róla, egyszerűen el kell olvasni, mert tényleg ez egy olyan krimi, így a magyar krimi palettán szerintem, amit kár kihagyni. 5 csillagot adtam természetesen ennek a könyvnek. Az utolsó befejezett könyvem februárban pedig John Williamstől a Stoner című könyv volt, amely most már évek óta a Park kiadó gondozásában jelenik meg, ezúttal ebben a papírborítós kiadásban látott napvilágot 2021-ben, és én a télapás kihíváson kapcsán szerettem volna elolvasni, bár enélkül a könyv nélkül is már megvolt a plecsnima kihívás teljesítésére, hiszen a többi könyvvel már ki tudtam lőni azt a 6 pontot, de úgy voltam vele, hogy ezt a könyvet még mindenképpen szeretném februárba beszorítani. Ez a könyv William Stoner életét mutatja be a gyermekkorától egészen a haláláig. Ezer szállal kötődik a Missouri Egyetemhez, ahova felvételt nyer fiatalként. Először gazdálkodást tanul, hiszen a szülei mezőgazdaságból élnek, és azt szeretnék, ha a fiúk tovább vinnék a vállalkozásukat, ám végül az irodalom felé fordul, és végül bölcsész diplomát szerez. Ott ragad az egyetemen oktatóként, és ott kezd el menetelni felfelé a ranglétrán, megismerkedik későbbi feleségével, és aztán éli a hétköznapi életét. Gyakorlatilag
ennyi az egész történet, de mégis ez a könyv, ez valami csoda, ahogy végigvezeti Stoner életét, ahogy megismerjük a fordulópontokat az életében, rengeteg ponton lehet egyébként hozzá kapcsolódni, így férfiként különösen, hogy egy tanáremberről szól ez a könyv, hogy mi az, ami igazán fontos neki, mi mozgatja, milyen dolgok érik az életben, mi fontos igazán. Fú, rengeteg kérdést indított el bennem, és nagyon jó volt olvasni, hiszen rendkívül jó a stílusa Williamsnek, úgyhogy biztos, hogy fogok még tőle olvasni, hiszen a Park könyvkiadónál több kötete is megjelent már itthon. Ez egy kihagyhatatlan könyv szerintem a férfi olvasóknak. Én tényleg nagyon-nagyon tudom ajánlani, nekem ez hatalmas 5 csillag lett. Azt gondolom, hogy az életről szól, és az életnek minden egyes aspektusát bemutatja ez a könyv, és nekem ez egy nagyon-nagyon fontos olvasmány volt, és tényleg biztos, hogy fogom még forgatni egyszer az életemben, azt tuti. Mert minden egyes élethelyzetben ez a könyv szerintem mást ad. Olvassátok el ezt is. És volt még egy könyv, aminek a 2/3-át elolvastam még februárban, de aztán átcsúszott márciusra a befejezése, ez pedig Lucy Foley-tól a Vendéglista, amelyet Edmonddal olvasok közösen, és kölcsönösen küldözgetünk egymásnak hangüzeneteket, miközben olvassuk, és természetesen külön videó is készül majd erről a csatornámra, Edmondéra is, úgyhogy majd kövessétek és nézzétek meg, ott majd részletesen fogok beszélni erről a klassz kis thrillerről, amelynek egyébként az alaptörténete annyi, hogy egy írországi szigeten egy esküvőt rendeznek, ahova megérkezik a násznép, és egy gyilkosság vagy egy haláleset történik, és azután mi történik ott a násznéppel, hogyan göngyölítik fel ezt az eseménysort, milyen furcsa dolgok vannak még azon a szigeten, milyenek a kapcsolatok a násznépen belül, kinek az érdekeit képviseli, kivel van jóba, kinek akar segíteni vagy ártani, milyen bosszút forralnak az egyes szereplők. Egyelőre azt gondolom, hogy ez egy letehetetlen könyv, nekem nagyon-nagyon tetszik a stílusa, nagyon jó a hangulatteremtése, úgyhogy amint majd végzek vele, akkor elkészül róla az a videó, és látni fogjátok a csatornámon. Nos, tehát ez a 7 könyv volt, amit februárban elolvastam, és a 8., amit elkezdtem. Alig várom, hogy márciusban is jó olvasmány élményekkel gazdagodjak. Nagyon jó kis terveim vannak márciusra, sok-sok élő kibeszélővel egyébként, hiszen március 12-én Cserháti Évával fogok beszélgetni, akivel elmaradt decemberben egy beszélgetésünk, a Zarándoklat a halálba című krimiéről fogunk majd beszélgetni, illetve március folyamán fogok majd Zajász D. Zoltánnal is beszélgetni a Balaton krimieiről. Ezen felül pedig március végén ugye a Télapás kihívásom keretében a Gyilkos Társas című közös könyvről is lesz majd egy élő kibeszélő, úgyhogy bőven lesz mit nézni majd a csatornámon, nem csak videókat, hanem élő beszélgetéseket is. Én remélem, hogy akkor is itt lesztek könyvelem. Sziasztok!